Ez egy családi bakancsos túra lett volna eredetileg, amikor is elmegyünk Garamkövesdre autóval, ott hagyjuk a kocsit, és felsétálunk a Burda kilátópontjaira. Az egész 6 km a Burda-hegységet tekintve, 280 méter körüli szinttel, tehát egy jó kis túra lett volna. A csajokon aztán úrrá lett a lustaság, illetve az otthon tenni akarás, úgyhogy nekem lett belőle egy kerékpáros túra. Így otthonról indultam Esztergom kertvárosból, először betekertem Esztergomba, és mivel délidő volt, úgy terveztem, hogy ebédelek is. Egy gyors és finom ebéd Esztergomban, amihez még biciklizár sem kell, kétséget kizáróan a Pit Stop food truckja vagy pizza truckja, úgyhogy itt álltam meg és gyorsan betoltam egy isteni margarita pizzát. Az Esztergomot és Párkányt összekötő Mária Valéria hídon áttekerni mindig egy élmény, pontosan ugyanúgy, mint a Mária Valéria híd után jobbra ráfordulni a szlovák oldalon lévő Dunatöltésre, és ott tekerni a hibátlan minőségű kerékpárúton. A kerékpárút egészen Garamkövesdig vitt, ahol először Ipoly Damásnak tartottam, majd innen balra felkanyarodtam a garamkövesdi pincesorra, és innen indult a Burda-hegységi túra. A garamkövesdi pincesorról a Duna fölé magasodó hegygerinc mögött egy folyamatosan emelkedő völgyben tekertem fel. Az út itt nagyon szép volt, azzal együtt, hogy voltak könnyebb és voltak sokkal nehezebb, technikásabb részei is. Hamarosan elértem aztán egy nagy rétre, itt jobbra fordultam a szlovák kék jelzést követve, ami már kivitt aztán engem a hegygerincre, ahonnan több dunai, illetve a Pilisre és Magyarországra néző kilátópontot is útba ejtettem. A délnyugati Burda-hegység kilátópontjai egy tanösvényre is fel vannak fűzve. Ennek a tanösvénynek az 5., egyben utolsó pontjára érkeztem először. A kilátás innen valami lélegzetelállító volt, alig tudtam betelni vele, és tudtam, hogy ilyen kilátópontból még több van előttem. Ez a kiránduló út vagy tanösvény, ez kifejezetten forgalmas volt emberekkel, és mint majd látni fogjátok, más kerékpárosokkal is találkoztam rajta. A túraútvonal itt-ott a gerincen, vagy közvetlen mellette vezet, elképesztő panoráma látszik, és hatalmas élmény egy ilyen single trailen kerékpározni. Ez a kilátópont a tanösvény 5. és 4. állomása között volt, de annyira hívogató volt, hogy hiba lett volna nem megállni és körbenézni.
Amúgy elképesztően gyönyörű az őszi erdőben tekerni. Voltam a Pilisben, a Börzsönyben, illetve a Keszthelyi hegységben is. Egyszerűen ezek a színek, ez a változatosság, ez lenyűgöző. A tanösvény következő 4. állomása volt, szintén fantasztikus panorámával. Itt még igazándiból szintben nem sokat ereszkedtünk lefelé, majd a következő állomásokon fogjuk ezt látni, hogy jövünk vissza Garamkövesd felé. A túrát folytatva volt több kilátópont, tehát több állomása a tanösvénynek. Itt már folyamatosan ereszkedünk, tekerni szinte nem is kellett, egészen addig, amíg megérkezünk a túrám utolsó, de egyébként, ha a másik úton jövünk fel, a tanösvény első állomására. Ez van szintben már a legközelebb a faluhoz, illetve a Dunához. A tanösvény első állomása és a garamkövesdi pincesor között egy jó kis technikás meredek rész van. Ezt láttam a térképről, vannak itt sziklák, vannak gyökerek, de igazándiból semmi para nem volt, okosan, fékezgetve, figyelve, bringával simán le lehetett jönni. Gyürki Antal emlékművéhez ér le a tanösvény, illetve fordítva, hogyha valaki a pincesortól akár gyalog is menne fel, talán innen lenne érdemes indítani a túrát, illetve érdemes még megnézni a pincesort magát. Nekem az előbb látott Göncöl pince tetszett a legjobban, de a többi is egyébként nagyon szép volt. Innen aztán átgurultam a falun, fel a Garam töltésére, vissza a Garamhídig, illetve közben vissza-vissza pillantottam a Burda-hegységre és a falura. A Garamhídon áttekerve, majd utána átgurulva alatta, már is a Párkányig vívő kerékpárúton voltam. Meg fogjátok látni, még egy híd alatt átmegyek, ami szintén a Garamon ível át. Ez a Garami vasúti híd, itt igazándiból nem lehet gyalogosan átkelni, illetve hát kicsit tilosban járva, én is vittem már át rajta a biciklit, hogy ne kelljen ezt a kis kunkort megtenni. Érdekessége az egyébként, hogy figyelni kell, mert ha jön a vonat, akkor gyakorlatilag csak úgy nem vagy útba a vonatnak, ergo csak úgy vészeled át az egész történetet.
ha beállsz a híd íveinek vasoszlopai közé, és amikor a vonat elment, utána folytatod tovább az utat. Csak tolni lehet, talpfák közötti zúzott kő borítja a teljes hidat. Mikor Párkányon gurulunk át, mindig érdemes legurulni a Dunapartra és megcsodálni innen Esztergomot. Ugyanez igaz egyébként a Mária Valéria hídon való áttekerésre is. Egész más arcát mutatja a város, illetve elképesztően jó rálátás vagy panoráma van a bazilikára, a várra, a püspöki palotára, illetve magára a városra is. Esztergomba érve aztán átgurultam a Széchenyi téren, amely most tibeti imazászlókkal volt feldíszítve, nagyon jó pofán nézett egyébként ki. Utána pedig a várost elhagyva, Esztergom kertvárosba nem a kerékpárúton, hanem a főút szélén tekerve jutottam el.